A komáromi Tatramozi előtti csillagsétány egy új csillaggal gyarapodott. Imár Ejtmán filmrendező és Kaszás Attila színművész után Mokos Attila nevét is csillagalakú kőtábla jeleníti meg ezen túl a Megye utca kockakövei között közvetlenül a mozi előtt. Csak innen volt a start, de ez megy egész a Klapkatérig, úgyhogy majd ez ilyen 20 év múlva lesz izgalmas, amikor 23 csillag lesz itt. Ez egy jó alkalom arra, hogy egy kicsit lelassítsunk, és naponta elmegyünk mellette, hiszen van egy nagyszerű mozink, és hát vannak olyan személyiségek, akik a film szakmában is tényleg nagyot alkottak. Mokos Attila a Piergi című filmben nyújtott alakításáért a legjobb férfi színész díját kapta, a Fehér lovon fekete című filmbeli alakítását pedig a legjobb férfi mellékszereplő díjával jutalmazta a Szlovák Filmakadémia. Teljesen zavarbejtő, nem tudok vele mit kezdeni ezzel az érzéssel, teljesen, hát tényleg zavarbejtő is, valami megtisztelő mindemellett, de még nem tudom igazán feldolgozni ezt, mert annyira meglepő volt elve ez a hír is, meg az, hogy most csillag itt a városban, itt a mozi előtt. Azt gondolom, hogy hosszú ideig a filmművészet és a ilyen jellegű művészetekről nem megfelelően tudtunk megemlékezni, nem voltak ilyen alkalmak. Ez volt az egyik olyan fontos ok, amiért úgy gondoltuk, hogy nyilván a mozi előtt ez egy jó alkalom lehet. Másrészt arra is odafigyelhetünk, hogy ha adunk egy díjat, az sokszor otthon nyilvánvaló megfelelő és méltó helyre kerül, de kevesebbet találkoznak vele a komáromiak. Amennyiben egy ilyen díjat adunk át, vagy egy ilyen elismerés, mint például a Hősök sétányán egy csillagot, úgy naponta találkozhatunk azzal, hogy kik azok a személyek, akikre mi büszkék vagyunk Komáromba, és naponta emlékeztetnek arra, hogy itt milyen dolgok, milyen büszkeségek vannak, vagy milyen egyéniségek nőttek föl, kik járultak hozzá a helyi művészet élethez. A Tatramoziban az ünnepséget követően díjmentesen tekinthették meg a látogatók a Moc Hatalom című filmet, melyben Mokos Attila mellett több más komáromi színművész is feltűnik.